Sziasztok, én Renátó vagyok, ez pedig itt a Ninker A15 Pro laptop, az első igazi kínai laptop, ami valaha is járt nálam. A mini PC-jük egészen ügyes volt, úgyhogy elkértem tőlük egy laptopot is, hogy megnézzem, mit tud egy kínai laptop gyártó az ismert márkás gépek ellen. Azt mondják, hogy ugyanazért a pénzért jobb specifikáció jár náluk, itt említik például a 2,5K-s 120 Hz-es IPS kijelzőt, az 1 TB-os SSD-t, a 16 GB RAM-ot, vagy például az alumínium házat, vagy a mellé járó Windows 11 Pro-t. Ennyiért a nagymárkák jóval gyengébb hardvert adnak. Ez a gép bőven 200 000 alatt kapható, és a kuponkódommal még olcsóbb, hogyha érdekel, nézd meg a videót. Kezdjünk! Mutatom is, hogy mit kapsz a laptop mellé. Érdekes módon adnak mellé egy egeret, egy egérpadot, egy picike mégis erős 65 wattos GAN töltőt, ez király, hogy nincsen nagy tégla, adnak hozzá üzembehelyezési kézikönyvet és egy garifüzetet, valamint néhány fő nyelvhez még billentyű matricákat is, de magyar nem lesz közöttük. Mutatom a gépet közelebbről. Jó nagy laptop, ugye 16 incses méretről beszélhetünk, anyaghasználat terén pedig alumínium házról van szó. Az összerakottsága az teljesen rendben van, nincsenek illesztési problémák. Egyedül az érezhető, hogy a borítás az relatíve vékony alumínium, a gép közepének a billentyűzet körül van némi ruganyossága, de egyáltalán nem vészes, gépeléskor még pont nem zavaró, viszont tényleg sehol nem recseg, sehol nem ropog. Nem csak nagy, hanem relatíve nehéz is, 1,8 kg és 18 mm vastag, szóval ez nem az éppen könnyen hordozható kategória, ez inkább az íróasztalra van kitalálva. Portok terén jó az ellátottsága, a gép bal oldalán van két USB-C, egy HDMI és egy USB 3.0 Type-A port, míg a másik oldalon van egy 3,5 mm-es combo jack, két USB 3.0, egy microSD kártyaolvasó és egy Kensington zár. Sajnos az USB portok, valamint a HDMI pontos típusa az nem derül ki. A gép mindkét oldalán van még egy-egy hangszórórács, a gép alján pedig két tap van, ezek emelik el az asztaltól, valamint van egy jó nagy szellőző rács, ezen keresztül szívja be a levegőt a hűtés, míg a kifújás a zsanérnál történik a kijelző alatt. Hogyha a fedlapot felnyitjuk, ami természetesen egyújas művelet, elénk tárul a kijelző, ami IPS LCD és 2,5K-snak mondják, 2540x1600 pixel felbontású és 120 Hz-es képfrissítésre is képes. Ekkora felületen ez a felbontás éles képet ad, valamint a 120 Hz képfrissítés miatt nagyon simák az animációk. A fényerő 400 nit maximum, ez átlagos, és a betekintési szögek is jók. Színek terén 100%-os sRGB lefedettsége van, HDR-t viszont nem támogat. Tartalomfogyasztásra, mind munkára tökéletesen alkalmas, és jobbnak tűnik, mint amit az átlag ad ennyiért. A hangzás terén a két oldalsó hangszóróból kapjuk a muzsikát, ez eléggé átlagos, basszus az nincs sok. A billentyűzet az jó nagy, a tapipad pedig kifejezetten hatalmas méretű, és egyébként elég jól használható, ráadásul van rajta egy újranyomat olvasó, amivel feloldható a gép, és ez gyorsan működik. A billentyűzet fehér háttérvilágítást kapott, ez több fokozatban állítható. A kiosztás viszont sajnos amerikai. Egyébként maga a billentyűkupakok minőségének tűnnek, olyan, mint bármelyik jó gyártónál, és rövid úton járnak, pontosan lehet vele gépelni, erre nincs panaszom, csak ugye szokni kell az amerikai kiosztást. A felső sor egy funkciósor is egyben, valamint van teljes numerikus részünk is. A gépet elindítva egyébként egy teljesen friss Windows telepítő fogad, szóval aki attól félne, hogy előre telepített és reklám alkalmazással van tele a gép, ő örülni fog, teljesen szűz a Windows, semmilyen előre telepített alkalmazás vagy segédprogram nincsen rajta, ráadásul Windows 11 Professional változat. Nézzük meg a hardvert. A processzor egy AMD Ryzen 5 7430U, ez 2023 év végén jelent meg, és a középkategóriát célozza, kellemesen erős, 6 mag 12 szálon, AMD Vega 7 magos integrált grafikával. NPU nincs, így dedikált AI funkciók sincsenek. RAM-ból 16 GB DDR4-et kapunk, ami 64 GB-ig bővíthető a laptop memóriával. Tárhelyből egy Toshiba alapú TVSC-től származó 1 terás NVMe SSD van a gépben. A RAM és a tárhely is bővíthető, a hátlap lecsavarozása pofon egyszerű, és látható, hogy az SSD M2 slotban van, ráadásul van még egy plusz M2 slot is, így egyszerre 2 SSD is használható, a RAM pedig sima laptopra, itt is van
van 2 slot, ebből gyárilag egy van lefoglalva egy 16 gigás modullal. A karbantartás így sima ügy, könnyen portalaníthatók a ventilátorok is. Nézzük a teljesítményt, ami egészen jó, a gép gyorsan használható, alapvetően kellemesen mozog, az appok közötti váltás jó, és teljesen rendben van a multitasking is, akkor is, hogyha nagyon sok Chrome lap van megnyitva. A böngészés gyors, responsív, a Speedometer 3.1-es teszten is egészen jó eredményt hozott. Lefuttattam a szokásos benchmarkokat is, szintetikus teszteken CPU teljesítményben átlagos, alsó középkategóriás számokat hoz, ezek a 200-300 ezer közötti gépek átlagos szintjét hozzák. GPU teljesítményben viszont egészen erős, például a nemrég tesztelt modern Snapdragon X procival szerelt Asus VivoBook S14 körül van Geekbenchen, ami mégiscsak egy 360 ezer forintos laptop, de az OpenCL-ben például csak 9494 pontot kapott az a gép, míg ez 11648-at. Ez a grafikai teljesítmény elég Photoshophoz is és Lightroomhoz is, valamint lightosabb 3D játékhoz is, így ezen a gépen is megnéztem a World of Tanksot és simán játszható. A natív 2540x1600 pixel felbontáson alacsony beállításokkal 80 és 120 közötti átlag FPS-t kapunk, azaz ráérő időnkben egy kis játékot nyugodtan lehet rajta tolni. Nyilván ezek a BIOS alapbeállítások, de lehet vele mókolni, hogyha nagyobb teljesítményt akar kihozni az ember. Megnéztem az SSD-je sebességét is, egészen erős számokat hoz, és felső középkategóriás 3500 megás olvasást és 3000 megás írást tud. Hűtés szempontjából egy ventilátor és 2 rész heatpipe van benne, és hát azért ez a chip eléggé forrófejű, de azért megoldja a hűtés. Az asztalon körülbelül 50 fok körül van a hőmérséklet, és teljesen csendes, böngészés közben is, de hogyha csinálunk vele valami terhelőt, akkor egyből 70-80 körülre felugrik a proci hőmérséklete, és a venti is eléggé belekezd. Van azért hangja, de egyáltalán nem vészes, csendes suhogást hallunk, konkrétan a ventilátor mellett mérve is csak 45 decibel full terhelés alatt. Hogyha komolyabb feladatokat adunk neki, például benchmarkolunk, stressztesztet futtatunk, vagy egyszerre megy a Photoshop, a böngésző, és közben valami számítást végző feladat is megy rajta, akkor simán 80 fok fölé megy. 91 fokon tetőzött például a Cinebench stresszteszt alatt, viszont a gépben jó a hőelosztás, azt jól megtervezték. A billentyűzet felüli oldalon csak langyos lesz, a billentyűzet fölötti rész az, ami enyhén meleg, de ott meg ugye nem fogdozzuk. Ellenben a gép alja az tűzforró itt felül, gyakorlatilag a szellőzőrács körül extrém használat esetén nagyon-nagyon forró, ölbe biztosan nem tudod olyankor venni, viszont az asztalon meg teljesen jól használható, mivel a feléd eső rész az pedig egyáltalán nem melegszik át, a tapipad körüli rész az pedig majdhogy nem hideg marad. A gépben egy 54,72 Wh aksi van, amiből azért egy ekkora gépbe rakhattak volna nagyobbat, igaz, ez nem egy hordozásra kitalált laptop, valamint a Ryzen proci TDP-je csak 15 Watt, bár a gyári alapbeállításon is engedi neki a Precision Boostot, egészen 30 Wattig húzza. Üzemidőben eléggé átlagos, tipikus ilyen asztali laptop szintet hoz. Átlagos felhasználással egy ilyen 3-5 órát satszolok neki. Elindítottam rajta 50%-ra húzott fényerőn Netflixet is, Full HD-ben streamelve, úgy 2 óra filmnézés után 55% maradt benne, tehát egy bő 4 óra filmnézés lehet ekkora fényerő mellett vele abszolválni. Ez volt tehát a Ninker A15 Pro 16 incses laptopjának a bemutatója, ami 190 000 körül vásárolható meg a Geekbuyingen európai raktárról. Kapunk egy aluházban levő laptopot, kényelmesen használható billentyűzettel és tapipaddal, egy egészen jó 2,5K-s kijelzőt és egy átlagos középkategóriás procit nagy tárhellyel. Megnéztem, milyen gépeket árulnak itthon ugyanezzel a procival, hasonló áron találtam, ugyanennyiért egy Lenovo IdeaPad-et, de fele ennyi RAM-mal, fele ekkora tárhellyel és Full HD kijelzővel, vagy egy Asus VivoBookot TN paneles Full HD kijelzővel és ugyanúgy fele annyi RAM-mal és tárhellyel. Megmondom őszintén, egy csomót keresgéltem, de ilyen procival nem találtam semmi olyan gépet, ami 2,5K-s kijelzőt ad, valamint 1 terás SSD-t és 16 GB RAM-ot. Az egyedüli hasonló gép egy Asus ZenBook volt, de az meg bőven 300 000 fölött. Beírtam a ChatGPT-be is, hogy milyen gépeket ajánl 200 000-ért, és mindegyik felhozott ötlet gyengébb volt ennél a masinánál specifikációban, szóval ezt kell mérlegelni, hogy alapvetően egy sokkal jobb hardware kapsz egy ilyen géppel, mint hogyha itthon vennél egy ismert márkából. Cserébe a tartóság, ugye a támogatás az, ami kérdőjel, nyilván egy hét használat után ez nem derül ki,
illetve nincs is magyar billentyűzet kiosztás. Hogyha bátrabb vagy, és ennyi pénzért a lehető legjobb hardware-ű laptopok között keresgélsz, akkor a Ninker A15 Pro az jól lehet neked. A Geekbuying linket és a kuponkódokat betettem a leírásba, júniusban így 421 euróért, körülbelül 170 000 forintért viheted haza, júliustól pedig 429-ért, azaz körülbelül 173 000-ért. Ennyiért tényleg ez a legolcsóbb gép, hogyha a specifikációkat nézzük. Ti mit gondoltok róla? Vennétek ilyen számítógépet, vagy használtok kínai laptopot? Mondjátok el a komment szekcióban, hogy ha tetszett a teszt, akkor kérlek nyomjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha érdekelnek még hasonló tartalmak. Viszlát a következő videóban, sziasztok!